Ennek nincs is ereje, basszus, tehát ez a pofára. Semmi ereje nincs. Hát a tiédhez képest tényleg nincs ereje. De jobb, mint volt. De amúgy az én tárcsam is, hallod, amúgy nekem most az első tárcsam a lajos, a hátsó féken meg nincs. Na, sziasztok srácok! A vlog 3, vagy tudja faszom ennek mi a neve. A lopott bicó. Scott, vagy nem, bocs, GT, Fury. Bali. Hú, bazd meg. Ez még mindig jó gép. Az anyját. Hú, egy kis fit. Várjál, ezzel egy manuál. Ja, inkább nem, nincs fék. Bazd meg, ezen úgy sem működik már a fék, hogy erősen húzom meg, mert régebben úgy működik. Falénél blokkolt. Látod? Flatten. De nem, a falénél megáll, nem megyek tovább. Bicó lopkodásokba. Hú, meg kéne ezzel is tanulni manuálozni, mert mindjárt cserélve lesz, aztán valami duplavállos lesz. Hát ezzel nem bírok. Bazd meg! Felejtsd el! Azért ez még mindig jobban rugózik, mint az enyém, he? Hát a hétben még jobban. Végse cserélsz RC-re? RC-re most lesz egy kettőt. Ja. Abból kb. 2. Hát olyan 2-10 hozzá menni RC-re. Menjünk a főtér, vagy a úton. Én ez a fegyelmot nem merem. Fú, te, megöllek már. Ide kicsit van. Kecsi. Hát, ez szép tanul. Azért olyan. Az mondjuk szép. Az mondjuk úgy nem semmi. Márk ment a GoPro. Vagy Máté. Legutóbb ne ütöd léted egymás után. Ja, aztán meg van videó. Ne, én erről beszéltük. Menjünk egy vonatot a másikra, a hátsóra. A dropra. Melyik dropra? A dropra, bazd meg. Arra? Igen. Arra ott hátul. Azért? Jó tudsz. Cincsa. Máté, ezt nem ugrott ki? Már ugrottam. Tudom. Én ezzel nem akarom. Ott áll az autó. És úgy mész rá, hogy középre menjen. Fencsőt ezt nem látok. Hát de ilyen mi ide állunk? Nem padló elő, mert beültem hátra valamiért, nem tudom. Ilyen fénykkel soha nem mutatok. Olyan meg. Mivel? A magurával. De, hogyha egy pont kiugrod, be tudsz ugrulni a két kocsi közé. Én is ezt mondtam neki. Akkor talán. De azt meg gecibe kéne venni minden fencsőt.
szép padló volt. Szép padló volt. Amikor beszélt, hogy is nem. De itt amúgy mióta? Egy hónapja mindig elküldenek minket? A kecsóra minden menekül. Múltkor azt mondta az rendőrségünk a fasz, hogy már oda még ezt kísérjen a szívja rendőr. De amúgy itt nem a Kecskeméten van a gond amúgy, hanem az idősekkel. Tényleg amúgy? De figyelj, egyszer találkoztam. Egy iskolás osztályra, amúgy egész jó csajok voltak. Leültöttük a katonás csoport, és érdekes, ők ezek megtapsoltak, nem olyan rendőrök. De igen, geci. De az a Budapestre kimész ugrálni valami patkát, az véletlenül kimész, akkor a kocsi elenged. Mert Budapesten, ja persze, hogy voltunk Jani, geci a busz olyan rándult, azt sem tudtam már hova menjek, hogy abba hagyjak. Persze a busz geci, de az autósok meg geci rendőr. Helyéről. Hát azért van hangja. Na csezd le a kukákat, gyermek! Ez most komoly? Gyuri, elhúzod a padot! Gyerünk, Gyuri, húzd el a padot! Amúgy lehet, hogy beadnám, de... Aha, persze! A bani az meglenni, az üveg. Aha. Aha. Hát amúgy az már nem rossz. Nekem még nagyobb is. Nekem meg nagyobb. Máték? Igen, az vágod a könyvtárban, ezt vágod, azt a könyvtárban van a játszó, tudod? Mi, hol? Könyvtárban szemben a játszó. Talán. Amit be van kerítve tudod. Ahol van ezek egyes, hogy Máté mindig átugrik. Nem. Nem vágod? Nem. Geci, ott van a könyvtár. Ne képzeld, Ja, azt igen. elmész ezzel, az ott van balra ez a kis lépcső. Ja, igen. Mi a fasz? Márk, döntsd el, kinek a nagyobb a bánia, nekem vagy a Gyurinak? Nyomos, neked. Sejtettem amúgy. Jó, de hát az más. Szia, uram! Amúgy... A kurva anyádat, jó? Ez nem manuál, te idióta! Kösz! Ott az Igi. Igi, csajokkal beszéljél már, ne fiúval! Meghalok! Szegény Igikén már amúgy szar lehet bújjanak lenni. Mi volt? Hallod? Akarsz a Roli? Ezt én is kiugrom, hagyjad már! Szép! Nyomod, geci! Mit van már a geci? Anyát, ilyen!
Én innen megyek. Semmi értelme hátrébről. Vigyázz! Várjál! Mi a fasz? Vigyázz, mert legurul! Pálya! De olyan közben nézzük már ki, gyere már hátrébb. Hallod? Ezt? Az elsőt, aha. Hát oké, de... De? De ott hogy ezt meg kell állni, ez meg nem jó. Bazdmeg, én is meg tudok állni, nézd a féket. Na, mennyi? De Gyurit nem akarom elbaszni. Na, menj. Már mondjuk de el akarom. Miért ne? Gyuri, jönnek! Jó, hogy te így befordulsz, bazd meg. Sok volt a fék.